Bye, Fafi. Ez kicsit balra ment, kicsit felé. Még egyet. Persze kell Ha nem sikerül, jön easy. Oh my god. Már bedugom a fülem. Ezt kaptam. Na, csak másodjára. Megnézzük, hogy kapta. Hú, az elsőnél nagyon besípoltam, bazd meg. Be fogom dugni a fülem. Mivel? Az ujjammal. Ezt itt átlőtted. A szélig. Kegyetlen vagy. Kegyetlen. Szétlőtted a szélit. Ezt idáig én el sem látok, szemüveges vagyok. Úgyhogy a szélén van egy lyuk. Esély. Jön easy. Neki mennyi fog menni. Jó, tésubik. Bezummoltam. Jajjaj. Alsó vagy felsőbe szeretnéd? Veszed most? Felsőbe. Papinak is ez volt a táv. De te egy is vagy? De eddig nem lövök ki embert. És ez úgy látom elsőre. Itt a győztes. Várjál, fejjel. De rá van közelítve amúgy, nem sok látszik. Hát nem akarnak elszomorítani, de nem találtad el. Akkor túl izmos vagyok. Földbe lőttél. És azt dobta el. Ilyen trükkös. Gondoltam, Itt a második lehetőség. kibaszok veletek. Ja. Taktikben vagyok. Kilövem alatt a izét. Taktikben vagyok. Na, ez most tutira kell, hogy találjon. Tutira? Tutira. Ha nem, Én érzem rajtad, érzem rajtad. jó, de Hundd a szemed, gondolj ágitára. tényleg amúgy nem ismered az anyját, mert vadászi volt. Kicsoda? Valamilyen Ági. Az anyja? Ági. Mit Fafi anyukája mondta. Azt tudnám, hogy milyen Ági, akkor Nem tudom. lehet, hogy még rokonok is vagyunk. Azért mondom. Hát ez is mellé ment, ahogy én elnéztem. Nekem messze van. Ez meleg volt. Hát igen, ez is mellé ment. Máskor szóljál hozzak földugót. Akkor most nézzük, Mondtam nektek, hogy hangos lesz. és nézzük a mestert akkor. De mester. És akkor most még egyet próbálhatsz, ha most se lövöd le? Nem. Addig nem. Ez a kettő van már csak ebből. Addig nem, hogy még nem lőd le. Egyet előtt, most hagyj pihenjük egyet. Majd megnézem én. Ha? Hol? Szélem volt egy. Nem tudom, hogy ez lenne az. Akkor lehet. Akkor lehet. Az ipafi, te vagy a legjobb. Jó. Akkor ez egy a baj. Nem tudsz kiszámítani a felépről. Már jön erre valami.